Elérkezett számunkra a várva várt farsangi buli, a Verbál, amire hetek óta készülünk. Most néhány ünnepi szóval nekem kell bevezetnem ezt az előadást, ám bár zavarban vagyok, mert nem tudom, hogy komolynak kell lennem, vagy vidámnak. Hiszen komoly dolog végül is, hogy idáig eljutottunk, egyes tanáraink ellenkező jóslatai ellenére is. Tehát végül is farsangban, így itt az ideje a vidámságnak, ugyanis meg lesz majd ennek még a bőtje, igaz, hogy az év végén. Mit van mit tennem még? Nagyszabású cselekmények előtte illik neki fohászkodni, Istennőt, Józsát invokálni. Ehhez Csokonai, a vidám diák szavait venném kölcsön, szerint Bársányi Jóborral habzó butériát szólítanám meg, igaz, hogy holnap a büféink szeszmentesek lesznek, ezért inkább a műsorhoz szolgálnék előzetes ízelítővel, kvázi aperitívvel. Első műsorszámunk a Vonós négyes című darab lesz a 4. A-osztály előadásában. Hát elmerektem ezen a címen, hogy vonós, hogy négyes, mert a mi 4 évünk, ugye, amit magunk után bontunk, boncoltunk, igazándiból csak minket bontak, húztak, néha még évvégeken is. Hát szóval vonós négyes, idegeink húrján lejátszódott 4 év, korai felkelések, hideg reggelek fogvacogtató tremolója, témazárok utáni nagybőrűs jelenetek. Nem indulattunk ebben a 4 évben jól, egy gyakran a minótánkat húzták el. Ez elsős korunkban azonnal nyilvánvaló lett számunkra egy bizonyos műsorszáma, amit úgy hívtak, hogy Szecskaverés. Úgy véltünk, a következő évben másodikosként a mi nyűjt vonónkból lesz a bot, de nemes tradíciót nem folytathattuk, ugye, belső zenekari utasításokra. Harmadikban viszont kiki speciális hangszert választhatott, ezt iskolai nyelven fakultációnak nevezzük. Mindenki a kedvelt műfajában muzsikálhatott, olykor a karmeserek idegesek lettek, mert előfordult, hogy a hegedűs rájött, hogy neki a trombita jobban tetszik, vagy hogy az zongoristának a cselló, magyarul a magyar faktosnak a számítástechnika, és akkor más szakramentálta. A zenekari harmónia a 4. korunkra alakult ki igazán, már hallatszottak némi zörejek is. A zenekar itt ott nem úgy játszott, ahogy dirigálták. Ilyenkor rá néztünk reménykedve az udvaron álló patronus, muzsikus szent szobrára, hogy némi biztatást nyerjünk tőle, ne tudjen 2 vadarabbal is ment. Annyi szakértelem azért leledzik ebben az évfolyamban, amennyit a Vonós négyes című jelenetünk zenészei produkálnak. Remélem ez majd mindenkit megnyugtat. A másik darab címe a Notórius. Ezt a 4. B-osztály adja elő, tehát vajon mit is jelent az a szó, hogy notórius? Annyit jelent, hogy megrögzött, javíthatatlan, hírhet. Nem, most nem azért, mert ránk is sokszor ránk sütötték, ugye, hogy notórius elkéső, vagy pótvizsgázó, esetleg sugó, vagy netán puskázó. Nem, ez másféle notórius lesz, ez nem jellemző a mi évfolyamunkra. Ez egy notórius csavargó, egy munkakerülő egyén, akiből hiányzik a céltudatos erőfeszítés, aki nem akar más, mint gondtalanul melegíteni a padot, azaz nem padot, hanem a börtönből a fricset, ahol ugye remek a fogházkozt, bár hát ugye már csak ezért sem vonhatunk párhuzamot a mi helyzetünkben. Bár már ami a jövőnket illeti, a lehetőségeinket, ott elképzelhető, hogy Mr. Smith sorsa jóslatszerű. De ne fessük a munkanélküliség ördögét a falra, mert ilyenkor farsangos jókedvel kell a jövőbe kukkantani.
Mennyi minden szép vár még ránk, az érettség is közeledik. Szóval minden okunk megvan rá, hogy derülátóak legyünk. Összefoglalva, az 1987-91-es tanév vonós négyese ezzel a műsorral akar kedveskedni a tisztelt közönségnek, de akarván bizonyítani, hogy notórius tréfakedvelő, humorszerető egyénekből áll, akik farsangos derülátással néznek a jövőbe. Mennyi minden szép vár még ránk. Rendben van minden. Tini? Tálalja fel a vacsorát. Igenis. A fő, hogy mire a vendégek megjönnek, készen legyünk a vacsorával. Bella, remélem mindenkinek megmondtad, hogy csak tea lesz. Ilyen nehéz időkben az ember nem ad vacsorákat. Kapnak egy jó teát, meg egy vonós négyet. Remélem mindenkinek elég érthetően megmagyaráztad, hogy a vacsora az fiatal. Megmagyaráztam. Na, akkor 9 előtt úgysem jönnek. Gyerünk! Akkor siessünk egy. Tálaljon, Tini, tálaljon. Igenis. Hegedű, hegedű. Soha életemben nem volt hegedű. Sargó, Isten hozta. Jó napot, Timi. Na de ilyen meglepetés. Mit keres itt Sargó? Hogy én mit keresek? A főnököm meghívott teára. De látja, keresni? Azt nem hiszem, hogy fogok valamit. A Sargó urat meghívták. Na hát, ezt csodálom. Miért csodálja? Miért ne hívtak volna meg engem? Nem vagyok én ragályos beteg, igaz? Nem, de hát tetszik tudni, hogy a nagyságos úrék mindig csak az előkelőségek felé törekszenek. Hát ne tessék haragudni, de a Sargó úr mégiscsak a nagyságos úr selyem maradék áruházában egy egyszerű segéd. Egyszerű segéd. Hát persze, hogy segéd. Nem lehetek egy selyem áruházban karmester vagy tükszenvágó. Na, nem is azért mondom, hogy a nagyságos úrék, hogyha esték adnak, mindig csak gazdag embereket hívnak meg, akiket aztán másnap beirritálnak a boltba sejmelő vásárolni. Nincs neki abból haszna, ha egy szegény segédet meghív. Az ő vendégei annyi sejmet visznek el a boltból. Hogyan nem magyarázzon? Én egy nap alatt több sejmet viszek el a boltból, mint azok egy hírre. Jelentsen reggel. Kérem. Hegedű, hegedű. Na, Sargó úr, mi újság? Alázatot szolgáljam, főnök úr. Jó napot! Elhozta a hegedűjét? Ó, igen, bravo, bravo! A többi úr is okvetlen eljön, és akkor együtt lesz a vonós négyes. Már alig várok. Mondja, tud maga kottával játszani? Hogy? És mindent játszik kottából? Hogy? Minden kottából játszom. Amiben nem tudom zenét, vagy így, hát azt nem. De máskülönben általánosságban az egészet. Pardon, ugye nem akarom megsérteni, csak azért kérdezem, nehogy nézetértélésünk legyen. Tudja, itt mindenki klasszikust játszik. Pardon, kérem. Én nem szólhatok a más dolgáról. Ugye mindenki játszon, amit akar. Én hegedűt játszom. És tudja, nem kell csinnadratta, mi piánó szeretjük az egészet.
Hogyan? Piano szerencsé! Minden. Pianissimo. Pianissimo. Ez mondjuk ízlés dolga, de nem fogjuk összeveszni, főnök úr. Tudom. Csak ugye azért mondom, hogy hozott-e magával hangfogót. Micsoda? Hangfogót. Ja. Minek? A pianissimók miatt. Ja, hogyan? Kiknek? Ne kérdezzen olyan kutát, hozott hangfogót vagy nem. Ja, fogót! Az perc! Főnök úr, nem tetszik elképzelni, hogy a mamám elhagy engem menni fogó nélkül? Nem. Hát ő korán reggel szólt, hogy fiam, pakold be azt a piánófogót, mert borús idő van oda. Na hála Istennek. Kár, hogy egy kicsit korán jött. Kedves Salgó, mi még nem fejeztük be a vacsorát. Hát segítsek talán kicsit, főnök úr. Szórakozzék egy kicsit egyedül. Van az asztalon finom szivar cigaretta. Állj egy, olvasgass egy kicsit. Köszönöm, nem élek vele. Nem szokott szívni? Árjegyzéket soha. Hegedű, hegedű. Salgó! Vacsorázok már? Kezeit sokkal meccses asszony. Isten asszony, vacsorázok már? Hogy? Már vacsoráztam. Már tegnap vacsoráztam. Milyen nagy kár, mert akkor meghívtuk volna. Már tegnap előtt is vacsoráztam. Na hát, igazán nem erőltetem. Hogy szereti a teát? Szűrcsölve. Na de mivel szereti? Rummal, vagy citrommal, vagy mivel? Sonkával szeretem. Bár tudja, a vallásom az Na nekem jó. olyan, hogy... Elhozta a hegedű? Hogy benne van a piánó is, minden ember lesz meccses asszony. Minden. Nagyszerű. Hegedű. Hegedű. Amint hallom, a Salgónál a tényleg vendég lesz. Igen. Nem is tudtam, hogy a Salgó tud hegedülni. Ki mondta magának, hogy én tudom? Hát, oda bent beszélték, hogy a Salgó és 3 másik úrmester együtt fognak muzsikálni. Magának megsugom, Tinike. A 3 úr fog muzsikálni. A Salgó miért nem fog hegedülni? Otthon felejtettem a vonómat. Hát van még idő, gyorsan szaladjon haza érte, vonó nélkül nem fog menni. Na és vonóval, igen. Tinike, én megsugom magának, ha nekem annyi vonóm lenne, mint annak a Stradivarinak, a fiával együtt, akkor sem tudnék hegedülni. Ha annyi vonóm lenne, mint csillagban az égen jó időben, akkor sem tudnék. Szóval Salgó egyáltalán nem tud hegedülni. De milyen egyáltalán? Ne tessék tréfálni. Tinike, én nem tréfálok, én nem tudok hegedülni. Nem hiszem el. Tinike, én úgy éljek. Nem hiszem. Tinike, elássa apámat, anyámat, a hangfogómat, a piánómat, és egész úgy beleválaszol, ha én tudok hegedülni. Tinike, én nem tudok hegedülni. Salgó úr, akkor ebből nagy baj lesz. Baj lesz. Baj ide, baj oda. Lényeg az, hogy a főnököm meghívott tea estére. Én egy kicsit be fogom magam vízelegni. Végülis honnan szerezzenek ők nekem éjjel egy vonót, nem igaz? Meg aztán az se olyan baj, ha egy ilyen vonós négyesben csak 3-an játszanak. Ez úgyis egy olyan háborús vonós négyes. Tessék befáradni. Ez egyik vonós négyes. Nem, Salgó. Nekem is. Nem is Salgó. Igen, talán rokonok is vagyunk. Tudja, nem hiszem, én azelőtt spitzer voltam. Én is. És mégsem dicsekszem vele. De hiszen akkor ismerem ön. Ön is a Schwarz úrnál van alkalmazásban. Igen. Ugye már hegedű, ugye? Igen, hát szóval előfordul. Hát de amit látom ön is.
Kedves kolléga, a látszat csak. Én csak úgy nézek ki, mintha tudnék. Ajaj, szintén zenész! De hiszen ott a hegedűje. Kölcsönkért. Uram, üdő hallgat. Hallgatni jobban, mint hegedű. Parancsol. Magamfajta szegény embernek nehéz a megélhetése. Minden alkalmat meg kell ragadnia, hogy a főnökével kis baráti összekötetésre kerüljön. Miért ne ismerne meg engem közelebbről az a főnök? A alkalmazottnak sosem áll, az a főnököt egészen közelről is megnézi. Nézve, én nem vagyok féltékeny. Én nem bánom, ha magát a főnök egész közelről megnézi. Azt se bánom, ha magát a főnöke mikroszkópon átnézi. Csak azt szeretném tudni, hogy mit fog akkor csinálni, ha majd felszólítják, hogy tessék hegedűre. Az bízza csak rá. 10 óra előtt nem igen kerül zenére sor. Na és mit csinál 10 után? 10 órakor telefonálni fognak érte, hogy jöjjek rögtön haza, mert a mamám rosszul van. Ajaj, ez jobb, mint a vonón. Tudja maga, hogy ez egy Hofstadter stikli? Ez direkten jellembe vágó aljasság. Na, ne tegyen engem tönkre. Nem vagyok a kellemes helyzetben, mint ő, hogy hegedülni én csak. Hogyan ne beszéljen? Amit az ember nem tud, azzal nem hetszed. Ez kimondott aljasság. Kedves kolléga, és soha életemben. Hogyan? Ide beállít ezzel a hegedűtokkal, mint egy Shakespeare, és kicsit a nekünk hegedű. Rendes embernek ilyesmi eszébe sem jut. Tudja, ha nem lennék tekintettel arra, hogy maga erősebb, mint én, úgy felpofoznám, hogy arról kódulna. Kolléga,